Láthattuk az Essence of Gellért kínálatát. Na de kinek adjuk el ezeket az ingatlanokat? Ez nem csak a Gellért projektünknél, hanem hogy általánosan olyan igaz, hogy mielőtt ezt szeretnéd adni, minden adottsággal tisztában kell lenni. Azaz én azt gondolnám, hogy hozzunk inkább egy kis játékot, úgyis szereted őket. Hát szeretem a játékokat, meg a kihívásokat. És ez most nem csak rád, hanem a nézőkre is igaz, hogy egy közös játékot. Én azt gondolnám, hogy nézzük meg mondjuk akár ennél a projektnél, hogy hogyan kell bizonyos területi adottságokat, műszaki adottságokat úgy bemutatni, hogy a leginkább jó színbe tüntes föl, de úgy, hogy az ügyfél meg is tudja, amit szükséges, és legyen kedve ezzel együtt élni. Hogy egy nyílászáróra gondolok, egy hőszivattyúra gondolok, vagy egyéb műszaki adottság, azt majd meglátjuk. Te foldaikusként bemutatni. Meglátjuk, hogy felborzolom a kedélyeket, és izgalmas lesz. Csak nyugodtan, idegen helyre, mindig a férfiak mennek előre. Igen, itt meg én vagyok otthon. Fűtés de hamarosan van? te is. Majd arról beszélünk egy kicsit később, hogy milyen. Na most mi lenne, ha megsugaranánk a legszebb lakásunknak, úgyhogy találkozunk ott fönt. Rendben van, oké. Nézzük meg, ki jöjjön fel hamarabb? Igen. Oké, jó. Gyerünk. Ez egy másik műsor, de nagyon lassan jöttél. Jaj, a jó dolgokra várni kell, Tamás. Hát igen, hát ezt szokjuk mi is az ügyfeleknek, mert még van egy kicsi idő, hogy átadjuk. Azért ugye ez menő, hogy ide jön a lift. Te ismered ja, is. Te, hogy te liften jöttél föl, ja, értem. Nem lefutottalak a másik, a cselédlépcső. Nem is értettem, mondom, hova tűntél? Mondom, hogy jövök föl lépcsőn, tettem már. Jó, de te mindig edzésben vagy. Hát, muszáj. Muszáj. Na figyelj, mit szólsz ehhez? Tök jó. Egyébként nálunk is a lakásba jön a lift, egy más jellegű penthouse-ban lakunk egyébként, mert annak ott az a hátulütője, hogy képzeld, a lift az két oldalra nyílik. Tehát nagyon-nagyon szerintem praktikus egyébként, hogy benyílik a lakásba. Ez egy tökéletes megoldás, mert itt nem kell azon izgulni, hogy valaki más is bejön a lakásba. Ugye ez egy klasszikus penthouse lift, ahol kóddal vagy különböző eszközökkel tudod elindítani a liftet, úgyhogy csak ide gyere. Na de, arról beszélnél nekem, hogy így tényleg külső szemlélőként, meg anyaként miért fontos, hogy legyen lift, és úgy lift, hogy például itt is ugye van két garázsszintünk, ami egy fontos, és majd fogunk is erről beszélni, hogy a garázsból ide tudsz már följutni, de nem csak erről a lakásról beszélni, hanem a többi lakásnál is ugye használhatod liftet. Miért lehet komfortos? Hogyan mondanád el ezt az ügyfeleknek? Igazából tök mindegy, hogy gyerekmentesen vagyunk, vagy gyerekkel, akár ha nézzünk egy nagy bevásárlást, vagy hazérünk a munka után, én nem tudom, én nálam mindig 1 millió szatyor van az autóba, tehát én tegnap így mentem föl, az egyik gyerekre is aggattam valamit, sőt, még a kislányom is hozott valamit, tehát nekem nagyon-nagyon fontos az, hogy legyen lift, amivel föl tudunk menni a lakásba, mert a lépcsőn felmászkálni egyrészt nagyon fárasztó, kettő, meg nem úgy tudjuk felvinni a dolgainkat. A liftben meg egyébként oda tudom mindig elébb pakolni, úgy szoktam, hogy mindent oda pakolok a lift elé, beteszem a liftbe, fölérek és mindent kipakolok a liftből. Na most, ha itt föl kéne gyalogolnom, az nem igazán lenne annyira praktikus, vagy igazából sokkal fárasztóbb lenne és időigényes. Ezzel szerintem nagyon sok energiát megspórolunk, és tök jó, hogy rögtön a lakásba lépünk be, mert egy ilyen komfortos, vagy nem tudom, ez olyan, megmondom őszintén, kicsit olyan, hát ez egy kicsit luxis, meg olyan kis menő, ha mondhatjuk ki, tehát hogy ez egy meg elegáns is, tehát hogy amikor belép, vagy vendég jön hozzánk, nálunk is sokan meglepődnek, de jó, rögtön belép a lakásba, és hogy nem sűrűn találkoznak egyébként Magyarországgal szerintem ilyen típusú lakásokkal. Ugye külföldön szerintem nagyon-nagyon elterjedt, a filmekben mindig láttuk ezeket, viszont nekem életemben most van lehetőségem először egy olyan lakásba egyébként lakni, ahol itt is közvetlenül egyébként belépünk a liftből. Igen, itt amit egyébként még nagyon jó dolgokat mondtál, a legfontosabb talán, ami egy életérzést ad, hogy ez nem luxus dolog most az, hogy liftről beszélünk, mert ez kell is, már előírás is, hanem inkább arról beszélünk itt, hogy az ügyfeleknél is sokszor elfelejtik, és igazán csak azt tudja értékelni, hogy már lakott olyan lakásban, ahol nincs lift. És azok ugye, akik ugye gyakorlatilag garázsra már 4 szintet mész fel, mondjuk egy 3 szintes épület, de meg régen úgy meg lehetett építeni, most már tényleg nincs rá lehetőség. Nyilván ez egy luxus dolog, hogy ennél a penthouse-nál ide tud jönni, de amit én tényleg fontosnak találok, hogy gyakorlatilag hatalmas garázsaink vannak, majd meg fogjuk nézni. Onnan gyakorlatilag pár méter, becsatolunk, oda toljuk a csomagokat, apuka, meg anyuka már vár otthon, és megyünk, és már gyakorlatilag folytathatjuk egy perc alatt az életünket. Lehet, hogy nem lehet butaságot mondok, de szerintem itt például, ha följött volna, mert ugye ide föntre nem jön be a lépcsőház, ugye? Igen. Tehát ide nem jön fel, tehát teret is nyertünk, gondolom ezzel, igen. És sokkal nagyobb lett ugye a penthouse-nak a
Meg tudod, itt ugye kiemelt egy dolgot, hogy ugye jönnek a vendégek, ugye ez egy duplex lakás. Ugye lent, egyébként lépcsőházból is be lehet jönni a lenti részre, ugye ott egyel alatt áll meg a lift, és akkor lépcsőházból jövünk be. Viszont ott van a lakótér, ott élnek az ügyfelek, vagyis a leendő ügyfél, ott fog lakni a családjával, és gyakorlatilag... Ott alszanak, és az a privát szféra, oda nem engedjük be a vendégeket. A saját fürdőszobádat megkíméled attól, hogy oda jönnek, hiszen itt van egy jó külön fürdőhelyiségünk van, és gyakorlatilag nyilván a legszebb tért megkapják, amiben lehet azért bemutatni. Hát ez egy álomlakás, tehát hogy én pont azt néztem, hogy ez megmondom őszintén, hogy szívesen ide költöznék, csak még ahhoz kellett keveset dolgoznom szerintem. Igen. Sziasztok! Remélem tetszett nektek a mai rész. Kérlek, írjátok meg nekem a véleményeteket, hogy tudjak egy kicsit fejlődni, és még jobb lenni az ingatlanos szakmában. Hamarosan jövünk a következő résszel. Puszi nektek, sziasztok!